Na hello mindenkinek! Hoztam két témát, amit szeretnék elmondani, illetve némi magyarázatot adni az elmúlt hetek eseményeire, amik történtek. Az első az ugye a utolsó idézőjelbe vett tanítványommal történt események, amik elég nagy visszhangot váltottak ki többek közül, és arra szeretnék némi magyarázatot adni, illetve reagálni néhány kommentre, amire nem volt még alkalmam eddig. Szóval, többen szóvá tették azt kommentelők közül, hogy ordibálok a tanulóval. Most ez nem igaz. Azt nem állítom, hogy nem emelem meg a hangom, meg az sem, hogy néha egy picit durvábban szóltam oda, mint ahogy illett volna. Bár az én szemszögömből, ha megnézitek a dolgot, akkor azt tudomásul kéne venni mindenkinek, aki erre kommentált, hogy amíg a abszolút a kezdő fiatalember velem van, addig az én felelősségem. És még mindig azt mondom, hogy ha úgy is érezte valaki, hogy én ordítoztam Sanyival, bár ez nem igaz, ugyanis ezt az elején mi tisztáztuk, hogyha valamiért úgy tűnik, mint a kiabálnék, akkor az nem a személyének szól, hanem a cselekedeteinek. Úgyhogy tehát, ha úgy is érezte valaki, hogy én kiabálok, akkor én még mindig azt mondom, hogy inkább én kiabáljak vele most, vagy emeljem fel a hangom, mint későbbiekben esetleg a főnöke fogja, vagy adott esetben hatóság, vagy valaki más, hogy hülyeséget csinált, és akkor több ezer eurós kárt okoz, esetleg, vagy olyat csinál, amit nem lett volna szabad. Ezt mi az elején tisztáztuk. Minden egyes sráccal, aki velem volt eddig, mind az 5-tel tisztáztuk az elején, hogyha tényleg, ha úgy tűnik, hogy kiabálok, az tehát nem azért van, mert a személye miatt kiabálok, vagy valami olyan kedvem van, hanem azért, hogy érthető legyen, amit mondok. Hogy megértse, felfogja, fel tudja dolgozni, és úgy csinálja, ahogy mondom. Úgyhogy volt néhány negatív komment ezzel kapcsolatban, úgyhogy ezt, srácok, ha tényleg így gondoljátok, nekem 8, de ismételten mondom, tehát nem kiabálás volt. Sanyival volt egy eset, amikor tényleg fölemeltem a hangom és veszekedtem rá, ez tagadhatatlan, ugyanis csinált egy hülyeséget, egy elég nagy hülyeséget. Apróságnak indult, csak aztán elnézte a dolgot. Egy körforgalmat nézett be a fiú Svájcba. Na most nem az volt a lényeg, hogy benézte a körforgalmat, ugye, hogy no te? Nem az volt a lényeg, hogy benézte a körforgalmat és akkor körbe kellett menni, hanem az volt a lényeg, hogy kicsit elbambult, és majdnem megborította az autót. Ugyanis a körforgalom úgy nézett ki, hogy ugye mindenki tudja, hogy néz ki egy körforgalom, viszont a maga az építkezés jellege az arról szólt, hogy középen egy ilyen nagy gúla volt, ilyen földből felrakva. És akkor Sanyinak az volt a probléma, hogy elnézte a kijáratot, mondom, azzal abszolút nincs semmi baj, előfordul bárkivel, pláne ha a navigációt is figyelni kell, a szabályokat is figyelembe kell venni, előfordul bárkivel. Viszont amit történt azután, az úgy volt, amiért felemeltem vele a hangom, hogy olyan szinten elbambult a körforgalomba, hogy elfelejtette nézni az autónak a bal oldalát, a hátulját. És szépen húzta fel a pótkocsit erre a marha nagy buckára. És már ott jártunk, hogy már a csoporttengelyből a bal oldal az szépen fönt ment ezen a dombon.
ugye majdnem sikerült megborítani az autót. Most, tehát nem tudom, hogy reagáltátok volna le. Nyilván ő is megijedt, én észrevettem a dolgot egyből, tehát nagyon magyarul az volt a lényeg, hogy nagyon balra tartotta a kocsit. Hál' Istennek probléma nem lett belőle, nem törtünk össze semmit, mi se törtük meg az autót, más se sérült meg, nem borult meg a kocsi, csak éppen egy ilyenből például, hogyha nem figyel a tanuló és te ezt hagyod, nem, vagy nem veszed észre, nem vagy a helyzet, nem vagy toppon úgymond, akkor ebből most gondold el, hogy mi történt volna, hogyha megborítja a kocsit, vagy a pótkocsi felborul. Most gondoljátok végig. Tehát az az egy eset volt, ami tény és való, amikor azt mondom, hogy felemeltem a hangom vele szembe, megkapta a fejmosását, érte, hogy legközelebb figyeljen oda, és azt is elmondtam neki, hogy miért, mit hogy kellett volna csinálni, miért nem figyel jobban, meg ugye ez a kanyar, hogy begörcsölt, és akkor húzta be a kanyarba, tehát húzta végig a körforgalmon a kocsit. Igen, ám csak ugye nekünk jobbra ki kell tartani az autót, hogy szépen elforduljon. A Svájcra, aki járt már Svájcra, tudja, hogy a körforgalmak nem arról híresek, hogy ilyen 6x6 sávos szuper turbó körforgalom, hanem azért elég picik szoktak lenni, hogy néha még személyautóval is becsületére válik annak, aki ott elfordul, nem még egy ekkora 18 méteres kocsival. Ez volt az egyetlen eset, amikor tényleg azt mondom, hogy felemeltem a hangom vele, veszekedtem vele, de ezt mi megbeszéltük utána, tehát tisztáztuk a helyzetet, és belátta, hogy bizony nekem van igazam ezzel kapcsolatban. Tehát még mindig azt mondom, neki is azt mondtam, hogy inkább én, nem az, hogy kiabáltam vele, vagy inkább én beszéljek úgy vele, meg én csesszem le. Bocsánat, csak lejár a vezetési időm, a 10 órám lassan. Mint tényleg a főnök veszekedjen úgy vele, hogy amiért hülyeséget csinált, és akkor megborította volna a kocsit. Úgyhogy ebbe az esetben elismerem, tényleg megemeltem hangom, de ez jogos volt. A másik dolog, amit olvastam kommenteket alatta, és már az első 4 fiúval is elmondtam ugyanezt mindenkinek, és most is elmondom, hogy tehát nem tűröm a személyeskedést. Abszolút. Ha nem tudsz érdemben hozzászólni valamihez, akkor inkább ne tedd, írd le, vagy mit tudom én, vagy mondd el, hogy mi a bajod, vagy próbáld meg úgy megfogalmazni a dolgot, hogy én nekem is érthető legyen azt, amit mondani akarsz, mert kaptam olyan hideget-meleget, személyeskedés, hogy így ordítozok, meg úgy ordítozok, és mondom, tehát ez nem igaz, nem fedi a valóságot az ordítozás, abszolút. Meg próbáltatok kioktatni néhányan, hogy ugye téli útviszonyok között hogy kell vezetni az autót, hogy retardereztetem a tanulót. Hát most, hogy az minek? Tehát én meg azt mondom, hogy igenis, tanulja meg kezelni, tanulja meg használni, még így is, mert hogy ennyit, ismétlem, 2 kattanás. Ennyi. Ez csak meglassítja az autót, még jégen is, de nem fogja bebicskáztatni, nem fogja megtekerni, nem fogja elhúzni neki. És igenis tanulja meg a kezdő, hogy mit jelent az, hogy lassítófék, mit jelent az, hogy motorfék, meg mit jelent az üzemi, mi a különbség a 3 dolog között. Hogy mit és hogy kell csinálni vele. Igenis tanulják meg a tempomat használata. Azzal is csak komolyan mondom, hogy tehát minek tempomatoztatom, hát azért komám, hogy tényleg tanulja meg használni azt is, hogy próbálja gazdaságosan vezetni az autót, akár autópályán, jó, nyilván főúton nem tempomatozott, hanem lábgáz, lábfék, egyértelmű, de autópályán miért ne? Miért ne használja? Most úgy mondd meg nekem. Miért ne használja a tempomatot? Azért van, könyörgöm, azért találták fel: 1. Kényelmi funkció, 2. Vezetés elősegítő, vezetés támogató eszköz, 3. Gazdaságos vezetésre, gazdaságos gondolkodásra nevel. Ugye miért? Mert sokkal jobban tudja szabályozni a gázt és a fékerőt, mint te valaha is fogod. Akármilyen profi is vagy. Ezt el kell fogadni. Ezzel nincs mit mellé beszélni, tehát ez így van. Én most konkrétan itt főúton is elég szeretettel használom,
igenis tempomattal szoktam vele járni, belövök egy átlagsebességet. Itt most a Bódeni tó partján vagyok éppen. Aki gondolja, az nézze a tájat, már amennyi látszik belőle, és akkor szépen lövök neki egy 70-et vagy 65-öt, mikor hogy van kedvem, meg ugye nyilván amit a különböző forgalmi jelzések utasítást kapok rá, annak a függvényébe, és úgy használom a tempomatot. Miért? Azért, mert próbálok gazdaságosan vezetni. Csupán ezért. És azért mondom, igenis tanulják meg a fiatalok, tanulják meg a kezdők azt, hogy kell tempomatot használni, mikor lehet, meg mikor nem lehet tempomatot használni. Szóval akit nem érdekel a mondatom, az nyugodtan nézze a tájat, nem fogok megsértődni, vegye le a hangot, és akkor nézelődhet itt a Bódeni tó partján, már mennyi látszik belőle. Úgyhogy negatív kommentekkel kapcsolatban nem tiltottam, illetve bocsánat, tiltottam kommentet, mert tényleg az már nagyon személyes volt. Tehát ismételten mondom, aki későbbiekben is ugyanígy személyeskedik, vagy személyeskedni akar, annak a kommentjét nem engedem ki, és bannolom az illetőt. Tehát egyszerűen tiltás lesz a vége. Egy esélye van, semmi több. Nem, tehát ilyen kommenthuszárokra az se érdekel, hogyha most -100 feliratkozóm lesz, én konkrétan pont telibe. Érted? Tehát ha nem értitek meg, hogy próbálok segíteni az embernek, és akkor olyan fikázás, meg olyan hagy ne mondjam, mert nyomdafestéket nem tűr dolgok hangzottak el, és nem csak velem kapcsolatban, hanem Sanyival kapcsolatban is. Hát ezt nem tűrök. Ne haragudjatok meg, de ez így nem állapot. Úgyhogy ezek szépen tiltva voltak, és bannolásra is került az illető. Mondom, 2 húzása van. Egyet megír, figyelmeztettem, másodikra tiltás. Ennyi. Úgyhogy röviden és tömören ennyi lett volna a Rendőr a volánnál című videónak a számomra való kommentelése így videóba, egy ilyen vlog formájába. A másik dolog az pedig, hogy igaz, hogy közben már okafogyottá vált a történet, de azért csak elmondanák néhány dolgot erről. Tehát megint indított a kormány egy olyat, hogy ugye ingyen lehet jogosítványa, illetve hát részben ingyen, majdnem ingyen lehet jogosítványa bárkinek, aki hajlamot vagy kedvet érez ahhoz, hogy egy ekkora autót vezettem, vagy akár autóbuszra is megkaphatja a jogosítványát. Részben okafogyottá vált, mert március 1-ével indult ez a pályázat, és március 7-én le is zárták, ugyanis csak 1000 embernek adatott meg most a lehetőség, és ha jól tudom, akkor több mint 7000-en jelentkeztek erre. Akár cégek, akik majd a későbbiekben alkalmaznák az illetőt, a sofőröket, illetve pedig a leendő sofőrök, de több mint 7000 jelentkező volt erre. Az OFA, Országos Foglalkoztatási Non-Profit Kft., ha jól tudom a nevüket, valahogy így kell leírni vagy kimondani. Tehát március 7-én le is zárult a kampány ezzel kapcsolatban. Akik elnyerték a pályázatot, és itt kérdezném meg, hogy esetleg közületek, aki most nézi ezt a videót, illetve a régebbieket nézi, vagy szokta nézni, vagy követ engem, van-e olyan, aki vagy az előző, nem tudom hány évvel ezelőtt volt, vagy 6-7-8, valahogy így volt egy ugyanilyen akció, vagy a mostaniba elnyerte a pályázatot, vagy pedig ugye jelentkezett, de nem nyerte el valamilyen oknál fogva. Azzal szívesen beszélgetnék egyet, akár egy interjú formájába is. Még ha csak telefonon vagy videócseten keresztül, az tényleg, ha olyan van köztetek, akkor azt megkérném, hogy írja már meg nekem, és akkor, ha van kedve hozzá, én nagyon szívesen meginterjúvolnám ezzel kapcsolatban, akár elnyerte a pályázatot, akár nem. Hogy sikerült-e neki, illetve hogy sikerült neki ez a dolog.
ezzel kapcsolatban a másik része az autós iskolák felé szólna. Hogy, és okulva én most már tulajdonképpen, tehát 5 tanulón túl vagyok, hogy megint csak az a bajom ezzel az egésszel, hogy értem én, hogy kifizeti az állam az autós iskolák felé, vagy az oktató képzőszervek felé ezt az összeget, amibe kerül. Most ha belegondoltok, egy CE, illetve bocsánat, C1, C1E kategóriának a megszerzése, így szerény számításaim szerint még most is olyan 1,5 millió forint környékén lenne. És ha jól tudom, most az volt a feltétel, hogy egy 30% önerőt kellett letenni hozzá, és utána 1 évet kell aláírni annál a cégnél, aki így mentorálja, vagy vállalja, hogy majd a későbbiekben alkalmazza. Tehát ez volt valami feltétel. Tehát ha visszatérünk az anyagiakra, akkor látjátok, hogy és utána ezt a 30%-ot is vissza lehet igényelni. Tehát tulajdonképpen ingyen volna jogsit. Vagy ingyen lesz jogsit. Erre az autóra, akár. Tehát az autós iskolák felé pedig annyit szeretnék kérni, hogy ne csak azt tanítsátok már meg srácoknak, a leendő kollégáknak vagy kollégináknak, hogy kell tekerni a perecet, meg mire kell figyelni jobb és bal oldalt, hanem a szakmai részébe is egy kicsit jobban belefolyni a dolgokba. És itt most konkrétan a GKI-ra gondolok. A GKI képzés mostanában, ahogy hallottam, meg ugye én nem 2 éve voltam felújító, majd 2 év múlva vagy 3 év múlva kell menjek megint, de a kollégáim, akik voltak, ilyen szimulátoros vezetés, meg reakcióritmernek, meg ilyen nyavaja. De néhány oldalon keresztül van a 5 modul, ha jól tudom, 4 vagy 5 modul van. És abba konkrétan az, hogy az egy értelmes rész van benne, szerintem, ami ennek a működtetését, illetve a szabályok, tehát az ALT-re, illetve az 561-nek a szabályoknak a betartását és betartatását taglalja. Az összes többi sallang. Megmondom, miért gondolom így. Azért, mert ugyanúgy, mint Pitagórasz tételét, mikor fogod te azt használni, vagy egy most konkrétan egy sofőrről beszélek, tehát egy kétismeretes egyenletet mikor fogsz használni az életbe, amit tanulsz és mondjuk érettségi tétel, vagy éppen vizsgatétel nekünk, hogy ha milyen erők hatnak a jobb hátsó húzóra, hogyha kanyarban, dombon fölfelé gyorsítasz. Hát most ezt egyszer elolvasod, és utána csak el is felejtetted tulajdonképpen, mert az életben nem fogod ezt használni. Soha többé. Tehát ennek valahogy nem látom értelmét, hogy ez mi a fenének van benne. Legyen már benne egy olyan például, hogy a tahográfnak a kezelése. Mert például Sanyinál is probléma volt, hogy lövése nem volt arról, hogy mit, mikor, minek kell megnyomni rajta. Konkrétan. Tehát lövése nem volt a fiúnak. Az, hogy kártyacsere, meg ilyenek, meg hogy, tehát annyit tudod, hogy ugye csippel előre fölfelé dugja be a kártyát a tahográfba. És én azt is tudom, hogy az autós iskolák ugye általában még az analóg tahográffal dolgoznak, tehát korongossal tanulnak, meg persze azt is meg kell tanulni, én azt értem, de most mennyiből tartana egy használt tahográfot venni, mondjuk egy ilyen digitálisat? És akkor kitenni oda a tanterembe, na srácok, akkor adni neki 2, vagy 12 voltot, vagy 24 voltot, nem tudom mennyiről működik, teljesen mindegy, szerintem 24 voltról, és akkor bekapcsol, és akkor egy kártyával ott lehet próbálkozni, na, indítsd el a napot, például. Gyakorold. Induló ország, napindítás, tevékenységválasztás, mit akarsz csinálni, tehát kalapácsra, egyéb tevékenységre, vagy pihenőre akarod kapcsolni, tehát gyakorolják meg, hogy mit akarnak vele dolgozni, meg hogy működik. Komp vonat. Például. Van akinek hupiril a gőze sincs róla, hogy kell kompra vagy vonatra tenni, illetve ha véletlenül sikerül neki, akkor meg hogy kell onnan kivenni. Például én tudom, hogy minden tahográf más,
ez is másképp viselkedik. Ez például úgy van, hogy itt ha véletlenül rátetted kompra vagy vonatra, hiába csinálsz vele akármit, az ég egyet a világon, hiába nyomsz rá, hogy tevékenység vége, elindulsz az autóval, gurulsz 10 métert, és ugyanúgy visszaadja a kompjelet, vagy a vonatjelet. Itt azt kell csinálni, ki kell tenni outba, ugye szabályozatlanba, utána meg annak a tevékenységnek a vége, és úgy szünteti meg a kompvonatot. Ez a Stonehenge Actra Duo Gen 3, mit tudom én milyen, tehát ez a GPS alapú. Tehát ez már úgy, tehát ezt autós iskolába, a GK-in nem tanítja a nebulóknak, a tanulóknak, a fiataloknak senki. Az ég egyet a világon. Le vannak rajzolva tahográf típusok, hogy néznek ki, esetleg piktogramok, hogy mit jelent rajta. Jó, de könyörgöm, a kezelését nem oktatja neki senki. Tehát, hogy mégis mit csináljon. Vannak külön tanfolyamok erre, amit ugye nyilván külön pénzért tahográfkezelő, most már van ilyen vizsga is, hogy tahográfkezelési vizsgád van, olyan is van. Ez az egyik. Tehát én nem tudom, tehát tényleg egy használt szájba vert tahográfot vegyen már egy autós iskola, egy ilyen modernebbet, vagy egy digitálisat, és akkor mutogassák már meg, hogy na, itt dugod be a kártyát, ide teszed, erre nézzen a csip fölfele, tálca kinyit, tálca becsuk, meg ilyen apróságok, napindítás, napzárás, tevékenységválasztás, tehát ez lenne a lényeg benne. Akkor a másik, amit hiányolnak a GK-ból még mindig, az például az árunak a rögzítése. Ott le van rajzolva, van egy kocka, egy doboz, van rajta 2 darab spenifer, egy előre, egy hátra, feszíti, milyen szögbe kell állnia, milyen erők hatnak rá, és szia. Na de könyörgöm, nem minden rakomány egyforma, nem mindig raklapos árut, meg egységárut visz az ember, hanem vannak olyanok, amikor úgy kell magadnak kigondolni azt, például mikor nem kapsz hozzá kötözési utasítást. Jó, még 1 órán van. Nem kapsz hozzá kötözési utasítást, úgy kell magadat úgy összerakni, mint például ezeknél, amiket most rakottam, illetve tegnap rakottam, hogy a fenébe kéne lekötni, hogy az úgy maradjon a pótkocsin, hogy ne essen le, ne hagyjam el, hatóságnak megfeleljen esetleges ellenőrzés alkalmával, meg ne sérüljön meg az áru, tehát ne csinálják benne árukárt. Tehát ezt neked kell kigondolni, tehát nem csak kockadobozok vannak állon, és azt kell lekötni, vagy bútorlap, funérlemez, vagy akármicsoda, hanem vannak bizony alaktalan motyók, amire tulajdonképpen majd a későbbiekben ugye magának kell rájönni az illetőnek, csak éppen egy kis segítség lenne ezzel kapcsolatban, hogy na, nézd csak, tehát nem csak ez van, ugye, hanem van alaktalan dolgok, amint tényleg alaktalan, mert ezt nem nevezném alakosnak, és akkor az, hogy kötöd le, milyen élvédőt használsz, mekkora teherbírásos spanifert kell hozzá használni, milyen húzóerővel kötöd le, hány darab spaniferrel kell lekötni, hogy kell átfűzni a spanifert a kulcson, mert Sanyikám, ne haragudj, de ez is probléma volt, hogy aztán ment mindenfele, alig bírtam kicsatolni neki, mert ha rosszul fűzött be, ugye meghúzod a kulcsot, utána azt fogod észrevenni, hogy mikor szednéd le a spanifert, nem tudod kinyitni. Miért nem tudod kinyitni? Mert szarul fűzted be. Érted? És akkor fogod, ha nincs meg a technika, hogy lehet kicsattintani egy kulcsot, egy racsit, akkor ott fogod a kis késedet, szépen elvágod a spanit, és akkor 10 000 forint ment a kukába. Darabonként. És ha mindet rosszul kötötted, akkor barátom azért nem fognak megdicsérni. Tehát ilyeneket hiányolok a GK-i oktatásból. És visszatérve, tehát így az egésznek a lényege, én szerintem az volna, hogy akkor próbáljunk meg kicsit, ne csak az elméletet oktassuk, hanem gyakorlatot is oktassunk. Már vannak oktatótermek, szerintem minden autós iskolánál van, és akkor, na, ezeket is próbáljuk meg, legalább mutassuk meg nekik azt, hogy működik ez a dolog. Én ezt szeretném, hogy valahogy ezt elérni, hogy egy kicsit több infó legyen ezekben, ne csak a sallang. Mert ugye leírják, hogy
Melyik törvény szabályozza azt, hogy mikortól vezették be Európába az Euró 4-es környezetvédelmi osztályt? Hát apám, a lőtéri kutyát se érdekli, mikor vezették be az Euró 4-es, már ne haragudjatok meg érte. De most tényleg. És utána jött az Euró 5-ös, meg az Euró 6-os, mert ugye Euró 4-estől van, vagy Euró 3, Euró 4-től van talán ez a környezetvédelmi osztályozás. Tehát a lőtéri kutyát nem érdekli. Hát mikor fogom én azt használni? Soha. Hát bánom én, hogy 84-ben, vagy 94-ben, vagy 2004-ben vezették be. Mit érdekel engem? Nekem nem az a lényeg, hanem az a lényeg, hogy tudjak dolgozni. Azzal mit fogok tudni dolgozni? Szerintem sem. Mert most tudom, hogy na most majd 92-ben, vagy 3-ban, vagy 5-ben, én se tudom, fogalmam sincs, csak emlékszek, hogy volt egy ilyen kérdés. Meg volt hozzá okítás is. Tehát nagyon sok sallangot kivennék a GKI-ból, és csak a lényeges dolgok, illetve nem csak a lényeg, lehet benne ugye, mert van némi törvényi keret, meg szabályozási keret, amit ismerni kell, amivel tisztában kell lenni, aztán aláírom. Semmi gond nincs ezzel. Mikor vezették be az ALTR-t, egy ugye nemzetközi egyezmény, aki nem tudná, mikor vezették be az 561/2006-os EK rendeletet, de el is mondtam, ugye, benne van a nevébe. Na, de ez oké, de tudod a fogalmat, meg el tudod magyarázni, meg tudod, hogy miről van szó. De gyakorlatban is tudod alkalmazni? Hát ez kéne, hogy gyakorlatban is tudjuk alkalmazni. Meg ne jöjjön úgy nekem a tanuló, hogy neki 13 órás vezetés ideje van naponta. Azt hittem, kiszállok a kocsiból. Na, úgyhogy tisztelt Hölgyeim és Uraim, ezzel az ofás képzéssel kapcsolatban én ennyit szerettem volna most így mondani. Így eldúrogtam így magam az elmúlt fél órába, amit akartam. Akinek nem inge nem veszi magára, te se vagy normális, apám, így van, vertelibe a betonoszlopot. Na, látjátok? A hülyék mindig vannak. Tehát akinek nem ingel, az ne vegye magára. Aki úgy érzi, hogy megbántottam, attól elnézést kérek, pedig szerintem nincs miért. Vagy aki úgy gondolja, attól elköszönök. De ennyit tudtam nyújtani, nem vállalok több tanulót, egy jó darabig, legalábbis. Ennek is megvannak az okai, ez az autó szerintem nem ára való, de nem csak az autóra akarok hajazni, hanem most egy kicsit nyugalom kell nekem is most. Vannak tervek, amit így magamba szeretnék véghez vinni, és arra akarok összpontosítani. Szép az a környék. Kár, hogy megint ilyen jó csúnya idő van. Így a videó végén megjegyezném, hogy videó leírásba megtalálod a videóinfót, találsz hozzá jelenetválasztást, illetve, hogyha telefonon nézed a videót, akkor a jobb felső sarokba, a kis fogaskerék mellett van egy 2 darab C betű, CC bekeretezve. Arra rányomsz, akkor akár angolul is tudod olvasni ezt az egészet, ha van kedved hozzá. Vagy kikapcsolod a hangot a fenébe, és csak a környéket figyeled, ahogy gondolod, vagy csak olvasod. Még egy gyors megjegyzés ezzel kapcsolatban. Találtam egy nagyon jó videó leíró programot, tehát az, hogy a beszédet szöveggé alakítja.
Viszont az a baj vele, az nem olcsó, mesterséges intelligencia alapú szoftver. Tehát néztem az előző videónak, amit csináltam, illetve nem én csináltam, hanem ő készítette. Tehát én nekem ahhoz nincs türelmem, hogy itt leírjam a mondatot, és akkor azt tehát úgy, ahogy betűrend szerint, időrend szerint bepötyögjem a gépbe, hanem ezt rábízom egy szoftverre, ő azt szépen megoldja helyettem, megcsinál hozzá egy leíratot, tehát az időbejegyzésekkel együtt. Én nekem azt csak be kell fűzni a videó alá, a YouTube-nak a szerkesztőjébe, és akkor ott megjelenik az. Tehát azt csinálja a fordítást is, illetve az időalapú gépelést is. Az végzi. Úgyhogy ha esetleg valami hibát találtok, akkor ne engem ócsároljatok már, legyetek szívesek, próbálom javítani, próbálok utána olvasni, bár én nem nagyon beszélek angolul, de még gondolkozok rajta, hogy átállítom németre ezt az egészet. Azt jobban tudom ellenőrizni. Hogyha valami hibát találtok benne, szóljatok már, legyetek kedvesek, jegyezzétek meg, és remélhetőleg tökéletesedni fog a szoftver. Ez egy aránylag új fejlesztésű szoftver, remélem, hogy tökéletesedni fog az idő előre haladtával, de nyilván, mint minden, amit ember alkotott, abban lesznek hibák, meg vannak hibák, ugye ezzel nem nagyon tudunk mit kezdeni, de igyekszek mindig azon lenni, hogy ahogy csak tudom, átolvasom én is a szöveget, amit visszagépel nekem, és ha találok benne én hibát, bár valószínűleg el fog siklani fölött, akkor próbálom majd javítani. És csak úgy föltenni, hogy mindenki számára elfogadható legyen. Tehát a fordításba nem tudok beleszólni, lövésem sincs, hogy jól írja-e, tényleg hupilla fingom sincs róla. Remélem, hogy igen. Úgyhogy én most nagyon-nagyon szépen megköszönöm a figyelmet mindenkinek. Remélem élveztétek ezt a kis utazást itt a Bódeni tó partján, bár nem sokat láttunk belőle, konkrétan én sem, amúgy ott van. Most még annyi dolgom van, hogy valami parkolót kéne keresni. Így estére, délután 3 óra van, ugyanis 10 órában vagyok. Úgyhogy lassan meg kéne állni. Keresni kell valami parkolót. Itt a 98-as számú kispályának a végén tudok egy kutas parkolót, illetve egy WC-s parkoló is van előtte. Hát csontra, de kiadja. Tényleg ilyen 4-5 percen marad, addig elbírok menni. És onnan még 170 km, illetve innen még 170 km lesz majd a lerakó holnapra. Tehát az még akárhogy is számolom, legalább egy 2,5-3, majdnem 3 óra hossza, ha ez így marad. Strasbourg mellé megyek, de német oldalra megyek lerakni. Na, nagyon-nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki velem tartott most. Tényleg remélem élveztétek az utazást. Bármiféle problémád merül fel ezzel kapcsolatban, amit elmondtam. Rád bízom a döntést. Aki marad, marad. Aki menni akar, azt nem tartóztatom, mert nincs értelme. Ha bármi nemű kérdésed van, írd le, keresd meg, szívesen segítek bárkinek, bármikor, bárhol. Szerintem akik ismernek, azt nagyon jó tisztában vannak ezzel. Úgyhogy én nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki velem tartott most. Sziasztok!